Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Ezen ezek az első videóm, és ez a videó a beatboxról szólna, ugye szájdobolás, aki nem ismerni, és én úgy vélem, bár nem vagyok profi, de segíteni szeretnék kezdőknek, akik még nem tudják, hogyan induljanak el. Szóval ebben a videóban alaphangokat szeretnék nektek megtanítani, 3 alaphangot, illetve hogyha tetszik nektek ez a sorozat, akkor illetve majd effekteket, hogyan kell különböző dubstep basszus hangokat kiadni, szóval igen. Na de visszatérve, az első alaphang ugye a lábdob lenne, ugye ez egy tényleg ez ilyen erős, magabiztos, határozott hang, ez így néz ki, hogy szóval ezt úgy kell képezni, egy P, illetve B hangból is lehet, például mondjuk azt, hogy bukta, vagy inkább baba, mert 2 B, és akkor ezt így, a 2 B-t azt nagyon erősen megnyomjuk, szóval baba, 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 baba. Később nem muszáj, később már nem mondjátok a más hangzókat, és így néz ki akkor. Szóval, következő hang a cín. Szóval ez a vagy szóval az elsőt azt nagyon egyszerű képezni, mint a C és az S hangnak a keveréke. Szóval ez a C-vel indul, de C alakulás, szóval itt, hogy és mondjátok azt, hogy és a P-t azt nem mondjátok ki. A következő variációja pedig a ez lényegében csak egy T és egy K betű egybe rakva. Persze sok időmére ezek is sajátítódnak. Következő pedig a pergő. Ennek én 3 fartáját szoktam használni. A legegyszerűbb az a K, azt úgy kell képezni, nem is biztos, hogy a legegyszerűbb, de úgy kell képezni, hogy így két oldal, így a levegő itt jön ki itt két oldal, pofazacskónál. És ugye ezt elnézést. Sorry. Na szóval idővel ez rövidebb, tehát ez fújni is lehetnek befelé. Ez kifelé így hangzik. Befelé. Kinek mi? A következő, a kedvencem, az a ez a PS. Ezt úgy kell, hogy először is ugye egy lábdob az alap hozzá, szóval és betorzítjátok, hát egy eset hozzá mellékeltek, tehát így próbáljátok meg ne túlzottan megnyomni a P-t, se az esetet legyen egyensúlyba. Következő pedig a ez a PF, hát ezekre nem annyira megy. Lényegében, hogy a alsó alkatokat a felsőre hát húzzátok. És egy PF, tehát megnyomtok, hogy P-t azt megnyomjátok, és így F-et még is hozzátoltok. Tehát így hát, nem, meg ez nekem igazából nem is olyan gyakorlom, szóval nem biztos, hogy jó. Szóval köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, a következő videóban pedig a ütem összerakásról lesz szó. Jó gyakorlást! Sziasztok!